Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretett kedvessel, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről, hogy van ő, mit csinál, mivel foglalkozik, milyen gondolatai vannak. Úgyhogy nézzük is, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi szituációjáról, miben van ő. Nos, úgy látszik, hogy rengeteget agyal, rengeteget gondolkodik, talán azokon a dolgokon, hogy fél, hogy kiderülnek a hazugságai, fél attól, hogy kiderülnek azok a legbelsőbb titkai, amelyek az ő legbelsőbb, legmélyebb érzéseivel kapcsolódnak, hogy akár azt is jelentheti, hogy kiderülnek azok a mély érzései, amelyeket eddig tagadott. Akár maga előtt, vagy bárki más előtt is, például előtted, vagy a környezetében más előtt, és nagyon sokat gondolkodik rajta, hogy mi van, hogyha ez megtörténik. Na nézzük még itt, mit jelent itt a gondolatra, kérnék szépen, hogy mi gondolkodik még, vagy mi az, ami... Ugyanakkor, amin még gondolkodik, az az, hogy a távolság, ami köztetek van, vagy a valakivel, akitől ő távol van, és szeretne vele lenni, és szeretne vele együtt örülni, megélni a mindennapokat, ez őt teljesen megbetegíti, és ugyanakkor magába nézésre is ösztökéli. Tehát itt olyan, mintha erre kapnánk itt választ ezekkel, hogy ugye fél, hogy kiderülnek az ő hazugságai, vagy kiderül az ő titkolt dolgai. Ez pedig azért lehetséges, mert például ő magába nézett és rájött, hogy azok károsak lehetnek az ő reményei és vágyai tekintetében. Tehát ennek így van értelme, hogyha ő a saját belső mélységeibe lehatolva ráébred arra, hogy miket tett, és már így hazugságnak látja, és már így nem teljesen jó dolognak látja a korábbi viselkedését, de hát ez nem mindig vagyunk így, amikor megtesszük, hanem csak később jövünk rá. Na nézzük, mi ez a hamisság. Milyen hamisság az, amit ő itt fél, hogy kiderül. Talán ezek a vágyak, amelyek megváltoztak benne, és egy teljesen új szintre emelődtek az ő korábbi vágyai. Ugye itt is mondtam, hogy lehet, hogy attól fél, hogy neki kiderülnek azok a nagyon mély érzései, amit ő tulajdonképpen érez belül, de eddig talán magának sem akart elismerni, és most olyan, mintha már kezdené ezt elismerni, de még fél attól, hogy ezt ő nyilvánosan vagy nyíltan felvállalja. És úgy tűnik, hogy ezzel a magába nézéssel akár ez is együtt járhat, hogy ő kezdi belátni, hogy a vágyainak teret és helyet kell adni az életében. Hát lehet, hogy ez nem túl kellemes állapot, ezt mutathatja itt ez a félelem, de megnézzük akkor, hogy te rád gondol-e így, veled kapcsolatosak-e ezek a nagyon szép energiák, amiket látunk. Tehát a nézőre hogyan gondol ez a szeretett kedves?
Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan ennek a szeretett személynek? Milyen gondolatai vannak? Nagyon sajnálja azt, hogy nincs közöttetek mélyebb, elkötelezettebb kapcsolat. Nagyon sajnálja és hiányolja azt a szeretetet, amit ő szeretne, amit ő valójában itt meg szeretne élni veled kapcsolatosan, de megnézzük, hogy mi ez a tolvaj, vagy mi az, amit ő neki, amit úgy érzi, hogy ő neki hátra, vagy úgy gondolja, hogy neki hátra kellene hagyni. Lehet itt az életében valaki olyan, hogy aki túl sokat beszél, aki nagy hatással van rá a beszédjével, azzal, ahogyan előad, és ha rád gondol, akkor úgy érzi, vagy úgy gondolja, hogy a szeretet, amit irántad érez, az bemocskolódik az ő beszéde által. Na, így nézzük a kevés pénzt. Mit jelent itt a kevés pénz? Csak reménykedni tud abban, hogy itt jön majd valamiféle segítség az égiektől, vagy az imák által, hogy itt ebben változás történjen, de pillanatnyilag ezt nem ezt éli meg. Na nézzük még a veszteséget is. Igen, nagyon reménykedik és vágyik arra, hogy ebből a nagy magányosságából, a nagy kiüresedéséből, amiben ő állandóan folytonosan a múltra figyel, a múltnak a dolgaival van elfoglalva, hogy ebből kirántsa őt ez az isteni segítség, és hogy ettől megszabadítsa ettől a duruzsolástól, ami őt eltávolítja akár tőled, de mindenképpen az ő érzéseitől eltávolítja ez a jó akaró, aki beszél neki. Persze idézőjelesen mondom, hogy jó akaró, mert ilyen dologban másikra nem mindig kellene befolyással lennünk. Na nézzük, hogy ez a szeretet kedves mit érez a néző iránt, ez a kérdés most. Mit érez iránta? Úgy látszik, hogy a találkozások azért mostanában elég ritkák lehetnek közöttetek, és ennek az leginkább az oka, mert hogy ő igyekszik nem erre gondolni, igyekszik ettől távol tartani magát, de valójában ő a problémákra fókuszál, arra, hogy milyen nehézségek és milyen akadályokat kellene leküzdeni neki ahhoz, hogy ti találkozzatok. Elsősorban ez annak a bizonytalanságnak a hátrahagyását jelenti, amit ő megélt, és megél még minden a mai napig. A legnagyobb akadály az ő belső bizonytalansága. Nézzük itt a bírót. Hogy mit jelent itt a bíró? Itt olyan, mintha ő, amikor valamiféle döntésre jut magában, és akkor megörül, hogy jó lesz, akkor ez az egész dolog egyszer csak előkerülnek benne olyan
régi sémák, olyan régi minták, ami aztán belső konfliktus után visszaviszik oda abba a bizonytalan szituációba, amiben előtte volt, tehát hogy ez egy ilyen őrületes körforgásban van, és így nem tudja valójában ezt a bizonytalanságot hátrahagyni, és újra ezen kattog az agya, nézzük még az ellenséget. Azért leginkább, mert hogy itt nagyon azt érzékelem, hogy ő érdemtelennek tartja magát arra, hogy őt szeressék. Ez belső gyermeki sérülés lehet egyik részről. Másrésztről pedig ugye mondtam, hogy itt nagy félelem, már ki is jött az előbb is, hogy félelem van, és a bizonytalankodás, az is a bizonytalankodás alapja, és a félelem. És például vannak olyan jegyek, akinél kifejezetten erős ez a félelemérzés, mármint asztrológiai szempontból, kifejezetten erős a bátortalanság érzése benne, és kifejezetten nagy akaraterőre lenne szüksége, de láttam már olyan képletet, amikor mind a bátortalanság nagyon erős volt, mind az akaraterő, amit a Mars jelöl egyébként a képletekben, az egy olyan nagyon negatív fényszögkapcsolattal kapcsolódó, és olyan jegyben is volt, ahol ő teljesen elvesztette az erejét. Tehát az akaraterő abban a képletben például inkább félelemként nyilvánult meg. Tehát a félelmet is lehet még fokozni például. Tehát amikor így megszületünk, előtte úgy rakják össze a képletünket, úgy rakják össze a karmikus megoldandó leckéinket, hogy jó sok nehezítő körülményt tesznek bele, hogyha ezt már többször próbáltuk és többször kimenekültünk. Ezért próbálom mindig felhívni a figyelmet arra, hogy nem célszerű megfutamodni az életfeladataink elől, mert azok egyre nehezebbé válnak, és nincsen magyarázkodás. Tehát ez így emberi szinten, ez lehet, hogy a másikat átverhetjük, de a teremtőt és azokat az ő segítőit, azokat a mennyei lényeket, akik látják a mi gondolatainkat, a valódiakat, a szándékainkat, a valódiakat, nem azt, amit mi emberi szinten mutogatunk, vagy lájkolgatunk, az alapján ők a következő inkarnációban figyelembe fogják venni, hogy na, ezt ma elutasítottad, akkor a következőben kapsz még egy kicsit rá, hát ha az úgy jobban fog fájni. Ugyanis csak a mély fájdalom hatására vagyunk hajlandók beleállni ebbe a munkába, és ezért történik így. Tulajdonképpen mi magunk kérjük, amikor így elutasítjuk a megoldásokat, hogy még nem fáj eléggé, még szorítsanak rajtunk. Szóval itt arról van szó, hogy ez a szeretett személy, neki még nem fáj eléggé, nagyon szeretné a változás, de még nem fél eléggé attól, hogy elveszti a lelkét. Ugyanis amikor végre segítséget kérünk, és végre beleállunk az életfeladatunkba, ott valahol megérezzük, hogy itt valójában nem a földi létezésünk a lényeg, hanem a lélek, a teremtőnek való megfelelés, az a lényeges az egész életünkben. És aki ezzel nem ért egyet, az az ő dolga, de én igyekszem elmondani, hogy valójában ez történik a háttérben, és őnála ez a küzdelem is azért van, mert valahol ő mélyen érzi, ez a hazugság, a bizonytalanság, ez mind-mind azért van, mert hogy ő benne az ego és a lélek küzd egymással. Nekem erre vannak úgymond technikáim, vagy úgy meg tudom, vagy igyekszem úgy megértetni, hogy ez milyen küzdelem, hogy ebből a
küzdelemből pozitívan kerüljünk ki. Nem azzal értek egyet, hogy az ego halála az, amit el kell érnünk, hanem azzal, hogy hogyan értessük meg, és hogyan bírjuk rá együttműködésre az egónkat a lélekkel, mert itt ebben az esetben is az lesz a megoldás, amikor legyőzi a saját ego félelmeit, és itt vagy itt megint titokban ott vagy te, akit nagyon lelkéből szeret, és ott van az a másik személy, akit az elején is megjelent, és ő vele kellene nagyon nagy változást megélnie, de tudja, hogy azzal fájdalmat okoz, és na igen, itt van, tudja, hogy azzal fájdalmat okoz. És akkor itt visszatértünk ebbe a világba, ahol ezek a látszatfájdalmakkal törődünk, mert jaj, akkor ő mit fog szólni? Hát kit érdekel? Amikor a lelkem a tét, akkor nem igazán érdekel más engem. Na, mindegy. Szóval megnézzük, hogy hogyan alakul a következő néhány nap, és legfeljebb egy hét a kapcsolatotok tekintetében. Tehát ez a szeretett személy és a néző között hogyan alakul a kapcsolat a következő néhány napban. Mire számíthat ettől a személytől a néző? Mire számíthat? Mire számíthat? Lehetséges, hogy itt erősödni fog a kettőtök közti kötelék. Lehetséges, hogy olyan szokásokat, olyan kisebb szokásokat, tehát ilyen rítusokat, nem is tudom, hogy fogalmazzam ezt meg, találtok ki, vagy olyanokat fogtok csinálni, ami mondjuk ezzel az akadályokkal szemben amiből ő és te is erőt tud meríteni ezekkel a nehézségekkel szemben. Még akkor is, hogyha ezekkel neki meg kell küzdenie, akkor is tud ebből erőt meríteni. Na nézzük, mit jelent itt az ellenség. Annak ellenére, hogy itt az akadályokat úgy éli meg, hogy szinte belebetegszik ezeknek a meglétében, mégis ott van benne a remény, hogy talán összejön egy találkozás, ott van ez a nagy vágy is benne, hogy találkozzatok. Na most a bosszúságra kérek. Hát nagyon erősen van benne ennek a vágya, hogy találkozzatok, és az is igaz, hogy ez nem mindig egyszerű a számára, mert hogy olyan, mintha állandóan le is akarná magát beszélni erről. Na még az utazásra kérek, hogy akkor itt milyen konkrét cselekvés lesz, mire lehet számítani. Lehetséges, hogy még a szerelemre kérek. Lehetséges, hogy itt az akadályként az is meg fog jelenni, ugye ez a személy itt valakinél nagyon fontos szerepet tölt be az életében, mint azt már korábban is láttuk, és az akadályok között például annak megint a kommunikációja, ahogy az elején is láttuk, megint ott lesz útban, mondjuk így, megakadályozva azt, hogy találkozzatok. De én úgy érzem, hogy itt azért sok esetben, ahol nem konkrétan ennyire erről van szó, ott azért azt is jelentheti, hogy ő képes legyőzni ezeket a belső hangokat, a belső
ellentmondásokat, amiket ő megél, és talán összejön ez a találkozás. Meglátjuk következőnél. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm a kommenteket, a lájkot, a feliratkozásokat. A leírásban megtaláljátok az elérhetőséget egyéni konzultációs lehetőséggel, és még a 2026-os év első 1-2 hónapjában lehetőség van arra, hogy kedvezménnyel vegyétek igénybe azokat a oldásokat, belső gyermek kísérülést feloldó kurzusokat, amik a honlapon megtaláltok, azoknak is ott van mind a kuponkód a 40%-os kedvezményhez, mind pedig ennek az egésznek a leírása, meg minden. Úgyhogy éljetek a lehetőséggel, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!